Szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Most kedves nézőink, advent idején a lelkünket is felöltöztetjük, és ebben nagyon sok jótékonysági rendezvény van segítségünkre, hiszen nagyon fontos, hogy segítsünk mindazokon, akik egyébként nehéz időket élnek. Így van ez ebben az esztendőben is, hiszen a Szent István Művelődési Házban, ahogy megszokhattuk, immáron 12. alkalommal rendezik meg azt a jótékonysági estet, amelyet ebben az esztendőben a Kárpátaljai Szent Mihály Gyermekotthonnak, illetve az erdélyi Gyulafehérvári Református Egyházközségnek szentelünk. A két fővédnök Spány Antal megyes püspök és Steinbach József református püspök, és természetesen, hiszen ez a beszélgetés ugye szombaton látják önök, de már itt vannak azok a vendégeink, akik otthonról hazajöttek. Otthonról hazajöttek azért, hogy ismét gyönyörködjünk bennük, gyönyörködjünk a dalokban, versekben, amelyet elhoztak nekünk, és itt van velünk régi jó ismerőseink, Mátyás Mónika, szervusz, Mátyás Denisza, szervusz, és Bece Denisza. Két Denisza és Mónika. Azt hiszem, hogy ez mindig nagy öröm látni titeket. Annyit azért mondjunk el a nézőknek, hogy bizony régi ismerősök vagyunk, hiszen Mónika esztendőről esztendőre itt van velünk, aztán Denisza is volt már, illetve hát Velencén a táborban szintén résztvevők, állandó résztvevők. Ez a jótékonysági estre fel kell készülni. Nyilvánvaló, hogy úgy lehet ezt tisztességesen a lelket felöltöztetve megtenni, ha valaki azzal foglalkozik a külsőségeken túl, hiszen gyönyörűek vagytok, amit legjobban szeret, amit a legjobban tud, tehát őrzi a hagyományokat otthon, Erdélyben. Mónika, beszéljünk egy kicsit a munkádról, hiszen évről évre mindig megkérdezem, de azt hiszem, hogy ez egy tipikusan olyan feladat, amit hitelhagyottan nem lehet csinálni. Hát én nagyon hálás feladatnak gondolom az én munkámat, mert ez az a munka, amit úgy gondolom, hogy nekem, mint pusztinainak az otthoni gyermekeket tanítani egy nagyon felemelő érzés és nagy megtiszteltetés. És én minden nap nagyon nagyon boldogan megyek tanítani ezeket a gyermekeket, és ugyanakkor úgy gondolom, hogy nagyon fontos is ez napjainkban is, mert ugye egyre nagyobb veszélybe van a magyar nyelv a moldvai falvakba, és ezért nagyon fontos, hogy kerüljön tanár minden faluba, ahol van oktatás, magyar nyelvű oktatás. Sajnos az idén nehezen indult ez nálunk, mert volt egy-két olyan falu, ahol még tanév elején nem volt tanár, de hál' Istennek sikerült oda is tanárokat találni, és most már mindenhol folyik. Ugye erről én évről évre most például tavasszal ott voltunk Allós Zoli bácsinál válaszúton, és ott is arról beszéltünk, hogy leginkább másutt is vannak problémák, de a csángó falvak vannak leginkább veszélyben. Beszéljünk a csángóságról. Ez egy Magyarországon különös figyelem kíséri. Milyen a csángó kultúra egy gyermek szemével? Mi az, amit el tudnál nekünk mesélni arról, ami különleges? Ugye az öltözékről majd fogunk beszélni, hiszen azt nem hagyhatjuk ki sohasem. Hogy sikerül átmenteni azt a kultúrát, amit tanultok? Meséld el nekünk, meséltek erről. Hát... No, valamelyik Denisza kezdje el. Azt szeretném mondani, hogy a lány mikor ment férez, Marába a pap a templomba három vasárnap kihirdeti, és a negyedik vasárnapján lesz alakadalom. És minden vasárnap a lány felöltözik viseletbe, és tesz egy hosszú csírt, meg a fiú ilyen modern ruhába öltözik.
Denisza, neked milyennek a csángó hagyományok? Melyek, amit leginkább kedvelsz? Hát hosvétkor festünk tojást, meg kalácsot, és írunk tojást, és... Hogy telik egy napotok? Beszéljünk a hétköznapokról, jó? Tehát kezdjük azzal, hogy felkeltek, és akkor mondjátok el nekünk külön-külön, hogy mi történik egy napon pusztinán, hiszen az nagyon érdekes. Hát reggel felkelek, reggelizek, fölöltözök, megyek iskolába, ott 2-3-kor, akkor hazaérek, ebédelek, fél órát megnyugszom, és aztán tanulok estig. Mi az, amit mikor gyakoroltok például a házban? Hát szombaton, vagy vasárnap. Ronka nénivel énekeket. Hogy zajlik egy ilyen egy gyakorlás, amikor megérkeztek? Hát nem vagytok túlságosan sokan sajnos, de azért gondolom, hogy mindig megvan a program. Hogy zajlik az Ilona néninél egy foglalkozás, ezt kérdeztem. Hát szombaton... Milyen foglalkozások vannak, arról beszélj. Hát mikor megyünk Ilona nénihez, akkor énekeket tanulunk, meséket, de nem örök, inkább énekeket tanulunk. És táncokat. És milyenek az ünnepek? Melyek azok a fontos ünnepek? Ugye a húsvétról már beszéltünk, meg karácsonyról, amikor tudjátok hasznosítani azt a sok-sok táncot, dalt, amit megtanultok, meséket. Mondjuk mit? Mónika? Mikor használjátok? Segítsük kislányoknak. Mikor jönnek vendégek Magyarországról, vagy bárhonnan, akkor énekelők, táncolunk, meg a adventben vagyunk, akkor nem táncolunk. De mikor van, vagy van a... Mikor van bál, vagy táncház. Bál, vagy táncház. Mikor jönnek vendégek. Vagy versenyeken, ugye? Igen, versenyeken. Hogy készültök fel egy versenyre? Hát... Mennyit kell gyakorolni ahhoz például, hogy egy tánc tényleg úgy sikerüljön, hogy az ne csak nektek, hanem mondjuk a zsűrinek, meg a társaitoknak is tessenek? Egy hónap, kettő. És milyen táncokat tanultak? Hát a sztrobolyánka, párafalkolói, tűzlangja, ördögútja, réca. Mónika, mennyit változott a világ az elmúlt esztendőkben? Hiszen azért Mr. Ilonától tudjuk, hogy elindultatok egy úton. Aztán ahhoz, hogy megérkezzetek évről évre, és jól esően mondjátok, hogy sikerült megvalósítani a terveinket, ahhoz azért nagyon sok mindent kell tenni. Hát sokat változott a kezdetektől, mert nálunk a faluba az 1990-es években kezdte el Ilona, igazából kezdett el újra foglalkozni a hagyományokkal. Akkor alapított ő egy tánccsoportot, akikkel nagyon sokat jártok Magyarországon, Erdélyben szerepelni. És 2000-ben már elkezdődött a magyar oktatás, és nem csak a hagyományőrzés volt, ott voltak mellette a magyar órák, amiket Billy Bock Jenő indított el, de akkor még csak magánházaknál. Tehát akkor ő Jenő otthon tanított a szülei házába. És hétvégenként voltak az órák, szombaton és vasárnap. Aztán 2002-ben beindult az iskolába is a magyar oktatás, akkor már lehetett tanítani az iskolába is magyart. De nehezen tudott elindulni a magyar nyelvű oktatás, mert az igazgatónő először azt kérte, hogy a szülők írjanak kérvényt, hogyha magyar órás lesz a gyermekük, akkor megírták. Akkor kifogásolták, mondták, hogy csak olyan kérvényt tudnak elfogadni, amit a közjegyző előtt írnak meg a szülők. És akkor újra kellett íratni a kérvényeket. Akkor még csak 0. órában lehet tanítani a magyart, 7-8-ig. Most már eltelt 17 év, nagyon-nagyon sokat változott azóta. Most már rendesen be van iktatva a magyar óra az iskolába, az órarendben, minden osztálynak, heti 3 óra a felső tagozatosoknak, heti 4 óra alsó tagozaton,
és most már senkit nem zavar, már megszoktam mindenki. Tehát a magyar óra keretein belül, tehát mert nyilvánvaló, hogy van a nyelvtan valamilyen szinten, és igen. az irodalomra vagyok igazán kíváncsi, mert ugye azt biztos tudjátok, hogy Magyarországon is változik. Egy csomó minden a gyerekektől egészen más szerzőket követel meg, mondják a 21. század. Én nem egészen így gondolom, de hát ez legyen az én bajom. Mit tanítottok magyar órán? Magyar órán először is mi második osztályba kezdjük el tanítani a magyar ABC-t a gyermekeknek. Második osztályig a szókincset fejlesztjük, beszélgetünk, mert ugye a legtöbb gyermek, főleg az óvodások még úgy jönnek magyar órára, hogy érteni értenek, viszont beszélni nem tudnak magyarul, mert ők románul beszélgetnek otthon. És akkor az első években még beszélgetünk velünk, sok játékos feladatot csinálunk meg együtt, és a második osztályba kezdjük el tanítani az ABC-t. Azért a második osztályban, már első osztályban ők a román ABC-t tanulják, és hogy akkor ne keveredjen a két ABC, egyszer megtanulják azt, abból majd mi második osztályban ki tudunk indulni, mert akkor egyszer azokat a betűket tanítsuk, amiket már ismernek, ugyanúgy ejtenek románból is, és utána térünk rá az ékezetes betűkre, meg azokra, amiket nem úgy ejtünk, meg írunk, ahogy a román ABC-ben. És akkor tanulunk legtöbbet, magyar népmeséket tanulunk, mert nekik ez a könnyebb, ezt tudják megérteni. De és verseket tanulunk, József Attila verseket, Dzsida Jenő verseket, Ady Endre verseket. Ez nagyon jó így. És ki mit szeret? Meséket vagy verseket? Deniszák? Verseket. Verseket? Igen. És ki a kedvenc költőtök? Petőfi Sándor. Petőfi? Igen. Petőfi Sándor, és Denisz a tiéd? Hát... Csak szép legyen, igazad van egyébként. Mit kezdenek utána a magyar nyelvvel? Hiszen azt nagyon is jól tudjuk, hogy a felső tagozatban már egészen más a helyzet. Mármint abban az értelemben természetesen, hogy a továbbtanulásnál azért már jellemzően a szükség van a román nyelvre is. Hát a román nyelvet azt így is úgy is mindig gyakorolják, tehát azzal mi nem kell foglalkozzunk. Viszont vannak olyan tanítványaink, akik vállalják, hogy ők magyarul tanulnak tovább 8. osztály végére, úgyhogy nekik szoktunk tartani külön felkészítőt is, több nyelvtanórát is tartok nekik, meg irodalomból is több mindent tanulunk ahhoz, hogy amikor 9. Csíkszeredában tanulnak tovább, akkor könnyebb legyen nekik. Gondolkodtok egyébként már a továbbtanuláson? Igen. Rendben, akkor sorban beszéljük meg, hogy ki mint szeretne ezután. Hát én még nem tudom. Nem tudom? Nem tudom. De biztos tetszik valami. Mit szeretsz? Mit szeretsz? Jó, akkor kezdjük úgy, hogy beszéljünk a kedvenc tantárgyatokról. Biológia. Biológia. Biológia? Miért? Hát én úgy érzem, hogy nagyon sok dolgokat, amit én még nem tudom, azokat lehet tanuljam, és nekem nagyon érzem. Igen, hát azért csodaszép környezet vesz benneteket körül, és hát az ott vannak a házi állatok is. Denisza? Hát magyar órát. Magyar órát? Mert játszodunk, olvasunk, verseket tanulunk. Magyarul veszekedtek? Nem. Nem? Jó. Miről szoktatok beszélgetni a barátnőitekkel? Hiszen azért a sok-sok házi munka, azért házi munka vár rátok, ugye? Azt jól tudom, segíteni hogy... Segíteni az... otthon szoktatok. Igen. Mit szoktatok csinálni házi munkában? Hogyan segítetek a családnak? Hát a házban tisztaságot csinálni az édesanyámmal, meg ételeket csinálni. Mindenfélét? Igen. Denisza, te is? Én játszok a kicsi testvéreimvel, még ölök velük, ennyi.
térjünk egy kicsit vissza akkor a nyelvre. Ugye arról volt szó, hogy folyamatosan egyre többen tanulják a nyelvet. Ez most már talán nem okoz problémát. Viszont hogyan lehet úgy fejleszteni a magyar házat, hogyan lehet, hogy a kitekintés az másnak is jusson. Értem ez alatt, hogy a sok-sok fellépés az, ami azt hiszem reprezentál benneteket. Milyen műsort és hogyan építesz fel? Hogyha megyünk valahova szerepelni? Hogy épül fel egy műsor, egy pusztinai csángó műsor? Hát általában szoktunk népdalokat vinni, de nem csak népdalovilági énekeket, hanem egyházi énekeket is elég gyakran, mert ez is jellemző a moldvai hagyományra, hogy megőriztük a régi egyházi énekeket, és amik gyönyörű, szép énekek, és ez is benne van általában a műsorunkban. Akkor a táncok is, és természetesen mindig viseletbe lépünk fel, bárhova megyünk szerepelni. Igen, gyönyörűséges ez a viselet, most akkor beszéljünk róla. Ki mondja el nekem, hogy mit visel ma itt nekünk? Hát a fejünkben kendő van, roha. Ez gyüngy, ez meg ing, bernéc, öv, ez a karinca és ez a pendély. Karinca? Igen. És ezt csak a fiatal lányok viselik, vagy mindenki ebben? Nem, mindenki. És azért, ugye ez ünnepi viselet, azt jól tudom, vagy azért hétköznap is viselitek? Hát az öreg asszonyok hétköznap is. Viselik? Igen. Az öreg asszonyok. Igen, az idősebb nénik. De azért viseljétek, mert nagyon szép. Köszönjük. Milyen gondolatokkal jöttetek először Magyarországra, hiszen nem ez az első út. Mónika, ad kérdezelek meg téged, mert hogy mi azért már számtalanszor beszélgettünk. Én mindig nagyon várom decembert, mert hát ugye mindig egy évvel hamarabb szól Judit, mert már ilyenkor tudjuk, hogy például tavaly, amikor volt ez az adventi jótékonysági est, úgy mentünk haza, hogy jövőre is várunk, mondta Judit néni, Prekrit Judit néni, hogy jövőre is várunk szeretettel benneteket, úgyhogy én már tavaly tudtam, hogy idén is, ha jó Isten nyilván megsegít, itt leszünk. És nagyon vártam, hogy itt lehessek ismét. Nyáron voltam itt utoljára, amikor a velencei tábor volt, akkor itt a Városházán felléptünk, és mindig nagy szeretettel jövünk. És ha már itt beszélgetünk, akkor én szeretném megragadni az alkalmat, és megköszönni a székesfehérváriaknak, ugyanis ez már a negyedik év, amikor a pusztinai gyermekeknek mosolyt csalnak az arcukra, mert már negyedik éve a Ciszterci gimnáziumba és a Talentum Református iskolába a gyermekek csomagokat gyűjtenek karácsony előtt, és ilyenkor, amikor Nagy Zoltán Péter jön értünk, akkor elhozza ezt a sok-sok csomagot, és mi a karácsonyi ünnepségen mindig kiosztjuk. És ezt nagyon-nagyon hálásan köszönjük. És azt kívánjuk, hogy egy nagyon-nagyon boldog karácsonyuk legyen nekik is, hogy érezzék ők is azt az örömet, amit a mi gyermekeink éreznek, amikor ezeket a csomagokat átveszik. És leginkább azért is fontos ez nekünk, mert nem feltétlenül azért, hogy mi van a csomagban, hogy most éppen mit kaptak, csokit, vagy édességet, vagy játékot, vagy könyvet, hanem maga a tudat, hogy gondolnak ránk ilyen messziről, ez nagyon-nagyon jól esik. És hálásan köszönjük, és a Jóisten fizesse vissza mindenkinek ezt a jóságot. Mi köszönjük, hogy itt vagytok, de azért még erre a kérdésre várom ám a választ, és utána... Hogy milyen gondolatokkal jöttetek, Székesfehér? Hogy mikor jöttetek? Hát, vártátok-e, mi vártátok? Én vártam, mert biztos voltam, hogy nagyon szép lesz itt. Például este, mikor ki van világítva a város, és sétálunk a városba. Én ezért is, hogy szerepeljünk. Én is nagyon vártam, mert tudtam, már nagyon szép a Székesfehérvár, és nagyon vártam, hogy fellépjünk, és nagyon szép. No,
Most akkor pedig eljött egy előzetes produkció ideje. Ugye készültetek? Igen. Én pedig nagyon figyelek, és azt hiszem, hogy a nézők is, mert hogy nekem mindig egy különleges csoda, ha látlak benneteket, ha hallhatlak benneteket, a produkció pedig mindent felülmúl. Kezdheted a verset. Medrický Andor. Karácsonyi pásztor ének. Betlehemi kisasszonyba, Isten fia jött közénk, megváltani minden embert, gazdagot és a szegényt. Szeretetet áraszt már is, kicsi kezét nyújtja felénk. Betlehemi kisasszonyhoz jöttek szegény pásztorok. Angyalszózát hívta őket, az istálló ragyogot, s hoztak, amit tellett tőlünk, báránykát, juhászbotot. Később jöttek a királyok ajándékkal gazdagon, tömjén, mirha és aranykincs, csillog, villog a napon, mert király ő, a kis Jézus, övé minden hatalom. Most mi jöttünk, hazátlanok, legszegényebb hívei, vándorúton, kincsek nélkül, szívünket kiönteni. Kicsi Jézus, segíts minket hinni, tűrni, küzdeni. Köszönöm szépen. Mi is köszönjük. Örülök, hogy itt voltatok velünk, és én bízom benne, hogy találkozunk. Találkozunk jövőre is, és találkozunk, amíg csak világ a világ. Nagyon jó, hogy vagytok nekünk. Köszönöm szépen. Köszönjük. Kedves nézőink, Pusztini Csángó vendégeinkkel beszélgethettünk arról, milyen az élet Pusztinán, milyen Csángónak lenni mostanság, és természetesen arról is, hogy mivel készültek nekünk a jótékonysági estre. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk. Viszontlátásra!